Üdvözlök mindenkit, Zsolt vagyok, és ez egy újabb tankönyv rész. Ez az 5. rész, és itt van velem Zsombi. Sziasztok! Na, itt kezdtünk ezen a pályán, most át fogunk menni egy másikba, amit ti nem fogtok látni, vágás lesz, és akkor vágás. Na hát itt is vagyunk a vágás után, egy Rio egy Rio CTF-be jöttünk. Ja, és akkor itt éppenséggel kicsikét szarul állunk, mivel a másik csapatnak van 7. Az igen! Hallod, a piros zászlót vegyétek már fel! Azért, úgy. Ügyes Bálint. Te meg itt feldőlsz mellettem. Nem foglalkoztál. Közben szóltál. Maradjál már! Kicsoda? Azt hogy Bálint mondod, hogy Zsoltika ne írogassál, látlak én. Magadsz egy árok. Várjál már, ne ugrassál már, várjál már, mert Zsoltika, hát nem hisztelek. Azt hittem leesett. Jó, na gyere! Az igen! Jó van, ügyes vagy Zsolt, taps! Az hülye! Hallod? Benyomtam a deletét, és utána meg visszaálltam a helyemre. Várjál már meg, én éppen szorultam, és bejövök. És hogy fogsz onnan kijönni? Simán megnyomom a deletét, már meg is mondtam. Ok. Ott a gyerek felborult. Csináljunk blokkokat, hasszunk fel a ház tetejére, és akkor így csináljunk. Hát én szerinted hova szoktam menni? Menj már! Hallod? Jönnek a kékek! Az beállt elém a gyerek! Öld meg! Légy szíves, én nem akarom. És meghaltam! Megérdemelted. De Jézusom! És közben mindjárt meghalok, és mindjárt, és meg lehet élésem. Hallod? Állj meg ott! Maradj ott! Nézz jobbra! Arra, látod ezt a kis ház csúcsot? Nézzél hátra! Nézek. Na, de még egy kicsit. Én meg nők. Itt, na, ez így jó lesz. Nézd csak, én ezt szoktam csinálni csalásképpen. Ne öljenek meg. Csalásképpen ez a legjobb. Na, pont túllőttek. Láttad? Egyébként. Igen. Na, ezt szoktam csalásként használni. Már, ezt benned megszokom ott csalni, de ekkorá. Hát belém lőttek, és azért túlrepültem. Igen, nekem meg már nagyon kevés életem van. Hát azt látom. És egy kristály! Azaz egy kristály, ami hiányzott tőlem, hogy 900 legyen. Az igen. Te megkaptál még. Én itt vagyok sajátomnál, hol vagy? Itt állok mellett. Én itt meg mászok felfele. Akkor gyere légy szíves. És felborulok. Ne! Pedig azt hittem, jó fog menni. Jó fog menni, azt jó megmondtam. Nézzek valami jó fegyút. Én vagyok, én szépen ölögetem. Kit? Hát téged a felhúztestedet. Tudom, hogy nem tudod, de azt mondom, hogy... Gold box! Gold box! Gold! Hogy lehet? Egy ilyen sárga izőt. Mi van, Zsolti? Hol? Ott egy ilyen sárga izés. Nem tudom, Hol? hogy hívják. Hol látsz te sárga izét? Álljanak! Gold! No kill PLS! Mi van? Ez gold box! 1000 kristály! Az hol érted? Honnan? De hol esik? 1000 kristályt kap az, aki megszerzi a goldet. Hát nem... Legyen még gold! Itt volt a háztetőn! Vagy Hol hol? van most? Már leesett! De nem már! Én akartam a goldot, nekem most nagyon kellett volna. Így megnyomom a garagét, és rögtön jön a gold. Ez mi?
Jézusom. Juhú! Be. Vagy. Az már írás. Jó voltál, meghaltam. Hát én meghaltam. Na, hol vagy? Gyere. Hát éppenséggel szírom az egyik gyereket. Megnyomni akkor a és akkor kapcsolod. Hát nem pont, hogy meg kell nyomni, hanem, hogy alá kell menni, vagy legalábbis meg kell szerezni. És akkor kapsz 1000 kristályt. De megérted mi? Akkor hogy kell szerezni? Hát az, hogy belemész, vagy rá, vagy valahogy meg kell szerezned. Valahogy meg kell szerezni. Most egyébként én se láttam, de az ott kim volt a parton. Gyere, én megyek oda hozzá. Én megyek a tengerparthoz, jó? Ja, hát én majd megyek egy pillanat, csak váltok, mert ez nagyon szar ez a készlet. Jó Istenem, na végre. Hammer, pumba hammer. Írogat nekem, hogy juhú, meg hallok, meg hola, meg juhú. Az igen. Az már írás. Az, aki írta, az egy... nem mondom meg. Itt az a mellettem Zsoltika, lögdösnek. Hiába lögdösen, engem ne lögdössék, eles, mert mindjárt megöllek. Vedd fel azt az életet, azt a kockát. Hallod? Nem bírom. Hát de engem egy tolszerődből látszik. De mindjárt kiszabadulok. Ez az. Neked mi a bajod? Lőlek? Vagy mégis lőlek? Nem. Hát engem biztos nem, mert én nem vagyok ott. Én a pirosoknál vagyok. Gyere már, találkozunk a tengerparton. Hát én pont viszem a zászlót, így nem tudok a tengerpartra menni. Nem Mert lát. szopok. Hi? Mit érdekel, Szupó? Szupó? Mi van? Szupó? 32 ki. A ki. Halló, És odaugrok, aki viszi a mi zászlónkat. Nekem itt áll a holttestem, amikor meghaltam, és akkor elmennék. Na most elment. Hol tested? Az jó lehet. A tanki testem az mondjuk nem is tudom, ide biztos valami. Hibazd meg. Hibazd meg. Mint az első részben. Nem csinálsz, Léci. Micsoda? Nem ér. Egy kicsi szünet legyen, Zsolti. Ó, akkor most jön egy vágás. Itt is vagyok, és ez a videó ennyi lett volna. Zsombi elment, és ez a videó ennyi lett volna, hogyha tetszett, nyomjatok rá egy lájkot. Sziasztok!